Sziasztok! A mai videóban a füstösszemnek egy merészebb verzióját fogom nektek bemutatni, ugyanis ez a füstösszem lila színekből fog összeállni. Ezt a sminket Scarlett Johansson ihlette. Első lépésben szokás szerint korrektorral és alapozóval fogom kezdeni a sminkelést. A korrektorral eltüntetem a karikáimat, az alapozóval pedig a bőrhibákat, illetve a pirosságot. Illetve az alapozó, amit egy ecsettel fogok felvinni, szokás szerint. Az orrom vonalát elindulva az arc széléig. Ez a terület igényel a legnagyobb fedést, és ez pedig a legkevesebbet. Miután elkészültünk az alapozással, egy halvány rózsaszínes színt fogok használni a szemhéjamon alapként. Ezt egy puha ecsettel felviszem. Csupán ide a mozgó szemhéjamra. Egy picit a szempillám alsó vonalát is kiemelem. Egy sötétebb lilás színnel a mélyítő vonalat megerősítem. A külső szemzubban. Minél puhább az ecsetetek, annál jobban fogtok tudni vele satírozni. És most a legsötétebb árnyalattal, ebben a sötét lilával mélységet adunk a füstös szemnek. És ezt a szempillám tövébe fogom használni, illetve szintén picit a mélyítő vonalban. Ha picit lehullott a szemhéjfestéketek, akkor az alapozós ecsettel ezt el tudjátok könnyen távolítani. És egy még puhább ecsettel szépen egymásba satírozzuk ezt a három színt. Ez egy fűtisztító pálcikát is használhatok a satírozásra. Azt javaslom ennél a sminknél is, hogy többször keveset használjátok, mint sem egyszerre sokat. És így szépen rétegezve fel tudjátok építeni a sminket. Jó, ebből is egy picit kiemelem az alsó szempilláim vonalát, sötét lila színnel. Mégis a drámai hatást egy fekete szemceruzával fogom elérni, de a szempillám tövéhez, illetve az alsó vízvonalba fogok használni. És ezt a szemceruzát egy főpiszkálóval elsatírozom óvatosan, hogy kicsit lágyabbá tegyem ezt a fekete vonalat, de közben ne töröljem le a lila színt, amit már felvittem. Az alsó vonalat egy picit kijebb satírozhatjuk, és akkor lesz egy ilyen kis cicás farka ennek a füstös szemnek. Egy kevés szempiraspirát fogok még használni. Az arcomra egy kevés bronzosító púder teszek. És a számra egy egész kevés szájfényt. És el is készült ez a lila füstös szem.